dolgok egyféleképpen történhetnek, tudni, hogy úgy, ahogyan történtek. Egy hét volt hátra hol az életből. Becsatoltam a biztonsági övemet, felhajtottam a tálcát, és az ülésemet függőleges helyzetbe állítottam. Az Etna havas csúcsa szikrázott a napsütésben. Dagadt felhők heverésztek a gömbölyű égen. Árnyékuk az algó vulkán augusztus oldalára vetült. Odalent húztak a hernyóni buszok, fegyelmezett, libasorban araszoltak az autók, a strádán. Idegesen szaladgáltak a fülke robogók a belváros utcáin. A kikötőben fekete füst csapott fel egy Málta felé induló kont kéményből. Tankerek, hadihajók érkeztek, fehér szárnyak rajok körözött az apró halászhajó felett. Magasból minden olyan egyszerűnek és szépnek tűnt. Az ilyen pillanatok ragadtak magukkal igazán. Ezekben az életemen kívüli pillanatokban éreztem otthon magam. Távolodás vagy közeledés közben, amikor végre egyedül voltam, amikor végre egyedül lehettem. A hegy lassan fordult, mint egy elnagyolt díszlet egy hatalmas színpadon. Ahogy néztem, mintha önmagamban néztem volna. Csend volt, több milliárd tonnányi csend. A mellettem ülő asszony rémülten nézett ki az ablakon, és húsos kezével megszorította a férje húsos kezét. A szemüveg lencséjén át jól láttam gesztenye barna szemét. A pupillája összeszűkült, és ez a kis bolyó úgy fénylett, mint a lak. Alacsony, tömzsi emberek voltak. Két jegygyűrű, bordó pamut pulóverek. Hazafelé tartottak őt a testről. Az asszony félt. Féltette az életüket, amelynek biztonságos állandósága már csak egy harmításnyira volt tőle. Irigyeltem ezt a félelmet, ezt az otthont, ezt a lakszínű bolygót, de idegenkedtem is tőle. Túl sok volt belőle, túl sok volt ebből odalent. A táj színeit néztem, homoksárgai bozócöld, a tenger sötétjét, mely a narancsfás partnak feszült. És a gépünk szárnyas árnyékát, amely nagy sebességgel sugant át a koszos város felett. Ott vagyok, abban az árnyékban én is voltam. Az én testem is. Ez a csekély kis súly, egy rágcsáló, egy kártevő súlya. Hamarosan elszabadulok ott lent, és rágcsálom ezt a végéket, ahogy a többiek. Rohangálok itt fel és alá is kárt teszek. Egy kártevő. Egy átlagos példány, a 7 milliárdos túlzakonlatban. A gép rászkódni kezdett, lemújtam a szemem és kerestem egy helyet, ahol lenyugodhatok. A párás levegőben levelek hullottak a banánfáról. Balomb eltakarta a kékülő hajnali eget. Vastag gyökereken termeszek borultak. Rizs főtt. Tea főtt. Virág és gyümölcs, friss víz és füstölő illata terjengett. Madarak és bogarak neszeztek, langyos fuvallatok hátán levelet kergetőztek. A szerzetes csupasz barna vállán megfeszültek az izmok, a kezében seprű, felnézett. A hegy mélyébe látott. A szeme fehérje, mint a friss hó, elolvadt bennem. Mit látott? Mit láttam én? Az embert mielőtt megszületett volna. Az embert mielőtt elrontották és elromlott volna. Valamit, ami egykor nélkül nem is létezett. Sepertük a leveleket, beszélgettünk a szerzetessel, mint a fák lombjai. A levelek még közben az agyagos földön voltak. Ott lenne a helyem, ez nem is kérdés, gondoltam. Egy olyan helyen, ahol az emberek hegyek, fák, források. Semmi keresni való nincs, és nem is volt itt soha, és mégis tudom, örökre itt ragadok. A gép kereken csikorogva földet ért. A gondolatai medrébe beömlött, és azon nyomban meg is kötött benne a beton. És a civilizáció látványától a légzésen megtelt az ismerős szorongással. Megvártam, míg a sok ideges ember, mint a fokrém a zárt tubusból megpróbálja elhagyni a gépet. Ellenőriztem, megvan-e mindenem. Szemüveg, e-book olvasó, útlevél.
udvariasan elköszöntem a személyzet tagjaitól, akik meg csak rózsaszín gömbölyű fenekét láttam az utazás során. Amikor hajnali félálmomban megcsapta az orrom az a parfümös légáramlat, amit a széksorok között elsuhanva kavartak. Aztán szépen, komótosan átsétáltam az utasíron, végig az izzadság és tisztító szerszakú folyosókon, a csomagokra várakozó között, a dagadt törtéket, az olvadt sajt és az őrölt kávé illatát követve. 2 órán volt a buszindulási. Megtaláltam a kocsi állást. Pozzallo, Modica, Cicli, Donnalucata. Vettem egy jegyet, 9-20. Családok kerülgették egymást az ebrán. Parkolóban ki, parkolóban be. A fiatal férfi a vastag kötött, az apukák vékony bőrsapkában, az asszonyok sapka nélkül, festett csillogó hajjal, szépen lefésülkül. A parkolón túl az Etna csúcsát néhány apró felhőt csipegette. Mint a kalóz halak, a nagy ragadozót az ég kék színskála vászlaként feszül a hegy és a stratoszféra között. Pasztel, ultramarin, messzekén. Visszamentem az épületbe, vettem egy áráncsiót, egy kávét, kiültem a napra, és nagyon haragtam a teraszinszerű reggel előjébe. Izzadság csak folyt végig láttam. A pulóvet levettem, felhívtam anyámat. Est Hajdusza Bolcsnak, Gerlóczy Márton a Katlan című könyvének az induló részét hallhatták, ami a Fikció című regénysorozatnak az első része. És hát túlzás lenne azt állítani, elég nagy túlzás, hogy ez egy előzmény regény, de ha jól tudom, akkor mégsem ez volt az a könyv, amit először elkezdtél írni a témát kapcsán, a mostani témát kapcsán. Elmondanád el, hogy ez hogyan volt? Jó napot kívánok! Ezt a regényt kezdtem elírni, csak nem az első részét. Illetve akkor még azt hittem, hogy ez az első része, amit elkezdtem írni. Később ez jól jött, mert ezen most dolgozom. És mivel sokat megírtam belőle, így most nincs annyi dolgom. Írtam, illetve a Gerlóczy Mártonnak írtam ilyen üzeneteket, és azt írtam fel, hogy az olvasó okája és képzése ez a regény a későbbiekhez. Mert egy nagyon bonyolult, vagy ami ráírtuk, szövevényes családtörténet, és hogyha ezzel a második résszel kezdenénk, akkor senki nem értene belőle semmit, hogy ki kicsoda, kinek a micsodája. Én sem értem gyakran, úgyhogy ezért volt szükség erre a könyvre. Beszélgessünk kicsit a helyszínről is. Legutóbb, amikor interjúhelyzetben voltunk, akkor az volt a benyomásom, hogy nem tulajdonítottál akkora jelentőséget a helyszínnek. Megérkezik a szereplő, ahogy hallhatták, egy szicíliai kisvárosban, amit Siklinek hívnak, és hát ez egy ilyen, elég ilyen ódon, penészes, romos, akár katlanszerű hely. Ez egy katlan. Egy katlan. És hát gyakorlatilag egy vulkánnak a közelében, ami behoz egy feszültséget, ott vár a főszereplő, az elbeszélő a DNS tesztje eredményére, hogy tudja, hogy a családregénynek gyakorlatilag kik legyenek majd a szereplői. Mennyire katlan magától ez a katlan, és mennyiben múlik azon, ahogyan az elbeszélőnek, a főhősnek a belső világa kivetőre? Ezen később gondolkodtam sokat, hogy megmondják is, hogy nyilván nem olyan borzasztó ez a hely. Hát egyrészt télen voltam ott, és télen valóban borzasztó. Másrészt meg utána próbáltam keresni szövegeket, irodalmat, hogy egyetemben valaki megírta ezt a várost. És hogyan írtam meg, és nem nagyon találtam semmit, csak egy Pazolini újságcikket, és az kísértetiesen hasonlít egyébként. Bele is fogom tenni a második részben. Az ő leírása erről a városról. De azt talán mondtam neked, vagy neked mondtam akkor, hogy ha egy sivatagban történt volna ez, akkor szerintem most a sivatag lenne ennek a címe. Vagy hogyha egy nagy városban, akkor nem tudom. Mindenesetre jól passzolt a regényhez, de ez egy véletlen, én nem hiszek ebben meg ilyen baljós előjelekben sem, sőt a szereplőm sem hisz benne szerintem. Viszont a regény az hihet benne, és a regénynek jól is áll ez a
vulkán, meg katlan, meg földrengések, minden van ott, ami egy család életében előfordul. Beszélgessünk kicsit a műfaji megjelöléstől is, amit részben, vagy hát te alkottad ezt a kifejezést, az identitás thrillert, ami az esemény leírásában is olvasható volt. Milyen típusú borzongásra számítson az, aki a kezéből veszi ezt a könyvet? Hogyha a kedves olvasó hajlandó együtt érezni a főhőssel, mert még szerintem az elengedhetetlen, már úgy értem, hogyha végig akarja olvasni, ha nem, akkor nem olvassa, akkor itt ennek a kedves főhősnek van, és volt többféle identitása, többféle neve, olyan nevek, ami valóban a neve volt, és olyan, ami adtak neki, és még olyan is van, ami kellett volna adni neki. Tehát, hogy ahogy halad előre a történet, az a thriller ebben, hogy ki lesz ő valójában. Ez a borzongás lényege, hát én legalábbis eléggé borzongatónak értem meg, aztán, hogy az sikerült-e úgy megírni, azt sejtem, minket írtam itt föl. Igen. Na most ez a három identitás, ami volt ennek a szereplőnek, tehát mert a név az nem csak annyi, hogy egy név, hanem az identitás is, tehát például család és apaképek. Ott volt minden, tehát egyrészt volt gyász, ami az első apámhoz járt csomagként, aztán volt ez a nemesi, ez a Gerlóci, ez a pesti nemes család, és aztán bejött a képbe ez a zsidó vonal is, ezzel a nyomozással, ami ez bonyolult. Ugye? Ez a probléma, hogy nagyon bonyolult. És akkor ebben nyomozunk. Itt is majd remélem, hogy egy picit fel fogjuk fejteni, de előtte még szerettelek volna a címről kérdezni, a fikció címről. Ugye ez egy ilyen nagyon érdekes dolog, hogy itt van egy non-fiction, aminek fikció a címe, és mintha ez egy picit előrevetítené azt, hogy itt azért a kitaláció és a valóság szétválasztásainak valamennyire a nehézségeivel fogunk találkozni. Hogyan érdemes gondolkodnunk ebben, amikor olvassuk ezt a könyvet, mi a fikció ebben, mi a valóság? A fikció rengeteg mindent jelent. Legelőször, amikor kitaláltam, azért találtam ki, mert arra gondoltam, hogy ha ez egy kitalált történet lenne, és én ezt olvasom, akkor bevágom a sarokba, hogy hagyjál már békén ilyen hülyeségeket minek kitalálni, tehát hogy én ennek nem vagyok kíváncsi. Hogy most ez az apád, meg az az apád, meg kiderül, hogy nem az apád, meg mit. Tehát, ha kitalálsz ilyeneket, akkor az nincs érvényes. Aztán a másik, hogy ebben a történetben a fikció, az, mint kiderült, én magam voltam. Tehát, hogy elmesélem az életét ennek az embernek, és valaki mások, tehát mint egy író, kitaláltak neki egy identitást, meg egy apát. Tehát én is fikció vagyok. Aztán mi még a fikció? Mi is még a fikció? Ja, hogy igen, azon gondolkodtam, hogy egyedül a cím az, ami fikció. Mert azt ugye én találtam ki, minden más az, hogy történt, ahogy történt. Nagyjából. Igen, és hát azért majdnem mindannyiunk családjában vannak, hogy nagyon fiktív elemek, vagy a családi legendáriumban vannak olyan történetek, amikről aztán nehéz utólag látni, hogy a valósághoz hogyan viszonyulnak. Megosztható-e, hogy mi volt az a, mondjuk a származásoddal kapcsolatban az a két jelentős történet, amit gyakran hallottál? 12 éves koromban besétált egy ember a lakásunk ajtaján, ahol én akkor három testvéremmel és anyámmal meg a nevelőapámmal éltem. A nevelőapa az kiment, nem hátsó ajtó nem volt, de ugyanott, és maradt ott ez az ember, és akkor anyám elmondta, hogy ő az én apám valójában. Ez az egyik történet, akkor ugye az ember megkérdezi, hogy hogyan, és akkor jött az, amit aztán 25 évig meséltem mindenkinek, hogy az édesanyám találkozott vele
1980 novemberében Budapesten, akkor vidéken éltünk. Ja nem, én még nem éltem, bocsánat. És egy éjszakát eltöltöttek az első férjel, és hát ez történt. És akkor nekem ugye úgy kellett élni, hogy hát ha ez történt, akkor ez biztos normális is, hogy ez történt. Ugye? Meg mindig, mikor kérdezték, hogy de anyád, hát mégis hogy? És akkor mondtam, de hát én rá haragszom, akkor arra haragszom, hogy most itt vagyok. Hiszen hát ez megtörtént, én megszülettem. Na és akkor teltek, múltak a gyönyörű évek a nevelőapával, mint később kiderült nevelőapa. És akkor én 2000-ben vettem fel a nevét. Az volt a gondolat, meg az elv, mögött, hogy ő az apám, akkor viselje a nevét. Mint egy két héttel ezelőtt ezt a következetességet újra gyakoroltam, és megváltam tőle, tehát már nem Gerlóci Márton ül itt, mert illetve hát a szerző, akit mostantól úgy is fognak, mert úgy is hívnak mostantól továbbra is, hogy Gerlóci Márton. Hát ezért mondom, hogy üzentem neki, mert ezt már nem ő írta. Ez volt az egyik ilyen történet. És akkor olyan 3 évvel ezelőtt az a Gerlóci Márton találkozott egy másik hasonló történettel, amikor elkezdtem kutatni a Gerlóci apának a családját. Nem tudtam, hogy én akarok erről írni, vagy mit akarok erről írni. A nagyapám érdekelt, mert nem ismertem ugye a nagyapámat, aki mit kiderül, nem a nagyapám. És ott találtam egy hasonló történetet, hogy pedig ő sem Gerlóci néven született. Aztán megkerestem a családtagokat, hogy akkor most itt mi van, és egy újabb történetet hallottam, olyan, mint ez a Kígyó utcai koncert utáni keletkezésem az enyém, hogy ott a felső szomszéd, Gerlóci Zsigmond, aki különben 25 évig a dédapám volt, és hát egy 12 éves gyerek az így föl is néz az ilyesmire, hát a Gerlóci Zsigmond, van neki a nemesi neve is, meg hát hogy hú, de jó. Szóval, hogy ez a Gerlóci Zsigmond, ez beleszeretett egy nőbe, aki a másodikon lakott, és a gyerekek tőle vannak, holott annak volt egy férje. És hát ehhez ragaszkodott a család, tehát a nagymama, hogy ez így is történt. És engem meg zavart ugye, hogy itt valaki eldönti, hogy valami hogyan történt, ekkor kezdtünk el DNS vizsgálatokat csinálni. Mondanom sem kell, arról is kiderült, hogy nem igaz, tehát tulajdonképpen senki sem Gerlóci, vagyis nem is az igazi nevükön vannak benne a könyvben. Tehát az is fikció. Majd a következő részletnél szerintem ezen a ponton megkérjük Szabolcsot a második részlet felolvasására, és akkor még tovább is fog tisztulni ez a kép egy picit. A magas fák árnyékában is salak csikorgott a talpon alatt. A sétányból letérve szöcskék ugáltak a puha fűben a lépteinkben. Kijöttem egy tisztásra. A közepén megálltam, leültem, rágyújtottam. Az Arena Plaza oldalára egy színes felirat nézett a temetőkertre, Cinema City. Hallottam a város zúgását. Felnéztem az égre. Egy karfiol felhő gyomrából utasszállító gép emelkedett a magasba. Valakik ültek azon a gépen. Valakik ülnek ezen a gépen, gondoltam. Láttam egyiküket, szorongó fiatal lány volt, aki ökölbe szorított készfejjel támasztotta a fejét, elnézett a városban. A fiumei úton autók arra szóltak, mint hangyák. A keleti pályaudvar sínjei visszaverték a napfényét. A Deák Mauzóleum mérteni közepéből ösvények szaladtak szét a szélrózsa minden irányába, és a temető egyik eldugott sarkában a négyes parcell a zöld erdő tisztásának közepén valaki a földön üldögélt egyedül, és az eget nézte. Vajon ki lehet ez? Vajon mit csinál ott? Vajon mit csináltam?
A hajtómű rogajlása visszahangot vert a temető téglafala mentén, ahol elszáradt gajak hullottak az elhagyatott családi kriptára az öreg fákról. Egy élek se járt síjók is, csak a platásokkal beültetett sétányok mentén emelkedtek. Egy-egy magányos faragott angyal, moha és borostyán rajta a szépen gondozott parcellákat. A térképre néztem. Láttam, hogy a fákon túl a 17-es parcella sírjai domborulnak. A szívem már nem kalapált. Ellenkezőleg nyugodt voltam és elégedett. Nem tudtam, mi lesz ennek a vége. Nem tudtam, mi lesz a vége ennek az egésznek. Abban azonban biztos lehettem, hogyha lassan is, de közeledik az igazság órája. A múlt szellemei, akik a föld alatt várakoznak türelmesen, egy olyan jövő felé vezetnek, ahol többé nem bolond vagy szadista asszonyok fantazmagóriáinak leszünk kiszolgáltatva. Odaállt a 17-es parcellában, a tisztáson túl, a platánok alatt nyugszik valaki, akiről megfeledkeztek. Nem pusztán a sírjáról, hanem a létezéséről is. Ha végképp nem is, de eltörölték. Ha pedig így van, akkor az bűn. Miért érdekelt mindez annyira? Vajon mit csináltam ott? Talán nem volt fontosabb dolgom ennél? Nem volt fontosabb dolgom ennél. Egyszer már tönkretettek. Hazudtak nekem, és ha most kiderül, hogy az igazság sem volt igaz, akkor arra kényszerítettek, nem először és nem is utoljára, hogy hazugságban éljek. Ami által nem az a valaki lettem, akivé válnom kellett volna. És ami a legfontosabb, talán ezért nem lett még gyermekem. Az obeliszk méltósággal magasodott előttem, itt-ott megcsillant rajta a fény. Máshol a fák koronája tükröződött vissza, még a síron a titkok sűrű mindányitek kerektek. Kitéptem egy fűszálat, a számba dugtam, néztem a sírt. Gerlóci Ferenc nagyapám minden bizonnyal itt volt 1922 tavaszán. És ha igaz, akkor még úgy hívták, Krigler Ferenc. Az apját temették. Az embert, akivel egész addig életét leírta. Ebben a tudatban állt itt, alig 11 évesen, a reszketve ömbölő anyjától elve, és elképzelhető, hogy így is élte le aztán az életét, egy eltitkolt apával, akihez vagy kilátogatott később, vagy sem. Én ezt már nem fogom megtudni. Ha csak Guszti nem segít. Ha csak Guszti nincs birtokában az igazság bizonyos részleteinek. Itt álltam a nyopán, az anyjába csimpaszkodva, néztem körül. Ilyenek a temetések. Minden temetés ugyanez. Bömbölő asszonyok, merev férfiak, megszeppen gyerekek. Így nézett volna ki a mi családunk is 1987 őszén, ha anyánk elvisz minket a temetésre. De nem itt el. Nélkülünk bömbölt ott a kis olaszi temetőben a 30 éves korában elhúnyt férje sírja fölött. Én akkor 6 éves voltam. Még további 6 éven át az édesapámat gyászoltam. Míg meg nem tudtam anyámtól, hogy az igazi apám valaki más. Tudnyílik egy Gerlóci Ferenc nevű ember, aki mostantól velünk él majd. 25 évvel később, június első napján, csaknem 32 évesen egy Krigler Miksa nevű ember sírjánál üldögéltem a kerepesi temetőben. Egy sírnál, ahol az apám nagyapja nyugszik. Mégis mikor lesz ennek vége? Gondoltam. Bevillant egy érzés. A névváltoztatásomat megelőző és az azt követő évek zavarodottsága, mely egészséges önképpen kifejlődésének útjába oly masszív gátat emelt, és elöntött a düh. Ugyanaz a düh, mint akkoriban, mely az én dühöm volt ugyan, de valahogy mégsem. Ezt a dühöt, mint valami iskolatáskát a szüleim szíjazták a hátamra. Tessék, indulj! Jár szerencsével. Ezek a platánok alig lehettek magasabbak, 1922-ben az én nagyapámnál tűnődtem, és hátradőltem a fűbe. Apámra gondoltam, és a nem létező kapcsolatunkra. Tudtam, hogy a közös múltunkra nem építkezhetünk, de egy elhallgatott közös múlt már nem egészen, már egészen más minőségű talaj. Ha megkeresem őt, és partnerem lesz a kutatásban, akár még jobban is lehetünk? Nem. Nem, mert nem keresem meg.
Nem. Nem keresem meg, mert nem tudok vele beszélni. Nem tudok vele beszélni, mert nem is akarok vele beszélni. Nem akarok vele beszélni, mert csak. Hát, hogy picit még visszamegyünk az időben, akkor hogyan lehet neked gyanús az, hogy itt valami nem stimmel ezekkel a történetekkel, amik benéltél? Nem lett valami, nem. Később aztán igen, de hát, hogy mikor lett gyanús az ő történetük? Hát meg így emlok, hogy valami a származásod körül mégsem úgy van, ahogy akkoriban éltél. Nem, ez nem derült volna ki, hogy ő nem az apám, hogyha a nagyapjáról nem kezdek, vagyis az apjáról nem kezdek el kutatni. Akkor nem derült ki, vagy valamikor később biztos kiderült volna. Egy-két generációban. Ezért is fontos ez a takarítás, mert az én gyerekemnek, ha lesz, akkor neki ezzel nem kell. Ott volt a kérdés, hogy mikor lesz ennek vége, ennek vége lett. Tehát ezeket a dolgokat tisztáztuk. Mindenki tudja, hogy ki az apja, nagyapja, akit érdekel, akit kevésbé. Nem azért is érdekel jobban időt, mert velem ez kétszer történik, nem csak egyszer. Tehát itt nem arról van szó, hogy megtudtam, hogy nem az az apám, aki az apám, hanem megtudtam arról, akiről azt mondták, hogy az apám, hogy nem az apám. Tehát ezt még egyszer már nem tudtam úgy lenyelni, mint 12 évesen, de nyilván 12 évesen sem. Csak úgy tettem, mint hogyha az ilyen könnyű lenne, hogy megyünk tovább. Igen, és most itt a beszélgetésben egyébként egy picit előrébb is járunk, mint ameddig a regény tart, hogyha jól értem. Hogy micsoda? Hát abból a szempontból, hogy ott a Katlan első regénynél, ott inkább a dédapa nyomozása, vagy a dédapa utáni nyomozás domborodik ki jobban. És felmerül egy ilyen sorsismétlődés, amiről szerettelek is volna kérdezni, hogy ugye a nagyapádnál is felmerül az, hogy ő ugyanúgy 11 évesen tudja meg, hogy akit addig gyászolt, lehet, hogy nem a vér szerinti apja volt, hanem más volt a vér szerinti apja, és hogyha jól értem, ez ismétlődött gyakorlatilag a te életedben is, a következő csavar előtt. Igen, de ő volt nagyapám, a megboldogult nagyapám, ő tudta szerintem, hogy neki ki az igazi apja. A család úgy döntött, hogy inkább erről nem beszélne. Az, hogy nem sorsismétlődés, mert ilyen csavaros módon úgy lett sorsismétlődés, hogy az én nem apám elhitte, hogy a fia vagyok. De hogy a sorsismétlődés úgy következhetett be, hogy ő ezt hajlandó volt elhinni. Egy normális ember azt mondják neki, hogy te, az ott a fiad, az nem válik el, hogy jaj, de jó, tényleg? Tehát azért ugye kicsit kételkedik ez, vagy felelős, ha meg felelős ember, akkor a gyereke érdekében mondjuk elmegy egy vérvételre, vagy ilyesmi. A 93-ban egyébként már DNS tesz is volt. Nem volt olcsó, de hát egy magyar nemes megteheti magának. Én minden esetre azt tenném, lehet, hogy mások nem. De az, hogy voltak ilyen típusú történetek korábban a családban, de ez a probléma, hogy ez nem, tehát nem az én családom. Igen, a Gerlóci családban. Az hathatott-e arra mondjuk, hogy Gerlóci Ferenc ebben az esetben hogyan viselkedett, vagy hogy ő ezt nem flirtatta annyira? Mivel a saját apjának a történetét sem flirtatta, így történhetett meg, hogy ezt a szerkezetet ő ismerte, kényelmesen érezte magát ebben a bizonytalanságban. Tehát ő beleült ugyanabban, ami náluk otthon volt, mikor gyerekként felnőtt, hogy ő is hallotta, hogy ő nem Gerlóci, nem Krieger, azt mondja, most ez igaz, vagy nem, nem tudjuk, soha nem fogjuk megtudni, ez mindig elhangzott. Ez nem fog kiderülni soha. És akkor, amikor azt mondták neki, hogy ez a Marci, ez a te fiad, akkor jó van, úgyse fog kiderülni soha, legyen. Ki? Hát azért az hozzátartozik, hogy hasonlítottam rá kicsit, tehát ez megnehezítette a
megnehezítette a dolgot. Ezt magyarul kibaszásnak hívják egyébként, hogy magyarul is beszéljek. Felmerült-e benned bármikor az, hogy ezek az emberek ne saját nevükön szerepeljenek a történetben? Természetesen felmerült. Minden nap felmerül, most is felmerül, és nagyon kellemetlen erről nekem itt beszélni. Tehát. És hogyan hatott az életedre, hogy végül is ezt az utat választottad, hogy mindenki a nevén van benne? Most itt van ez a nagyon komplikált történet. És itt van a szereplő, ez a Gerlóci Márta, most már beszéltek így róla, akinek a történetét el kell mesélni. Még az ő nevét is megváltoztatom, akkor mindent meg kell változtatnunk. Még a várost is meg kell változtatnom. Itt azért Budapestről is szó van. Most én megváltoztatom Milanovicsra a nevünket, és a Krieglert is változtassam meg akkor? Vagy mindent változtassak meg? Az volt a legnagyobb problémám, hogy mindjárt mondom. Igen. Tehát itt vannak tettesek, mert ezek végül is tettesek. És van egy-két áldozat, akiket sajnálok ebben a történetben, hogy a saját nevükön kellett megint. Amiket viszont azt nem tehettem, hogy az ő nevét megváltoztatom, például az öcsém, aki erről az egészről nem tehet. Tehát ő például nálam nem szeretett volna ebben éppen szerepelni. Őt sajnálom, viszont ha nincs ez a történet például, hogy az apám elhiszi, hogy én a fia vagyok, az öcsém nem is élne, hiszen nem költözött volna a négy gyerekhez. Rettentő bonyolult ez a történet. De arról még akartam valamit mondani neked erről a... Igen, hogy a regényben csak nekem három családnevem van, ezt már említettem. És ennek a Gerlóci Mártonnak a megszületéséről szól, de a leszámolás is téma lesz, sőt, hát mire végzek vele, az 3-4-5 kötet lesz. Tehát igazából megérteni azt, hogy miért a saját nevükben szerepelni bizonyos szereplők, azt majd a végén lehet igazán. Aztán hát... Én nem az igazi nevemen ülök itt. Tehát tulajdonképpen megváltoztattam. Egyébként azt is írtam bele az elején, úgy kezdődik, hogy egyes neveket megváltoztattam, más neveket meg nem én változtattam meg. Mikor lesz nyilvános az igazi neved? Az ügyfélkapu kódomat megadom. Engem érdekel. Nem tudtam, hogy tehát mikor jegyzik be például. És a múlt héten be kellett lépjek az ügyfélkapus, ott volt a... Egyébként ez jó érzés is, meg rossz is, mert most azért megszoktam ezt a nevet. Ez most megint ide-oda dobálni. Hogy mikor lesz nyilvános, jó lenne már a második könyvben, de eléggé megoldhatatlannak tűnik, úgyhogy inkább a harmadik. Olvasgattam a kritikákat erről a könyvről, és többször felmerül az, hogy hát itt van az író Gerlóci Márton, még azon a nevén említve, aki egy hát sikeres író, több nagyszerű könyve megjelent, miért nem a teljesítménye, a hivatása, a baráti kapcsolatai, párkapcsolatai alapján definiálja magát, miért van az, hogy az identitásában a származása meg a családja játszik egy ekkora szerepet. Én erről gondolok valamit, de hogy nagyon kíváncsi lennék, hogy te találkoztál ezzel a véleménnyel, és hogyha igen, akkor mit gondolsz róla? Nagyon sokféle véleménnyel találkozom. Rengetegen adnak nekem tanácsot, olyanok is, akiktől nem kérem, ugye. Most az jutott eszembe, ez persze nem igaz, de hogyha nem lett volna olyan zűrzavaros a tinédzserkorom, és nem kezdek el cigizni, meg inni ennek következtében, és focista leszek, és mondjuk Győrbe játszanék, és egy csomó pénzem lenne, akkor ezt ők vették el tőlem. Igaz? Tehát, hogy én nem az az ember lettem, aki
akinek kellett volna. Sőt, tovább megyek, amikor megnéztem, hogy mikor kezdtem el írni, tehát az első íráson, odaírtam szépen a dátumot, azon a héten, amikor megjelent a Pótapuka az életemben. Tehát én ennek következtében lettem író. Úgyhogy ez a könyv arról is szól, hogy leszámoljak ezzel az íróval. De te nem ezt kérdeztem? Ettől hanem. Most kicsit megijedtem, mert hogy amúgy szeretem olvasni a könyveidet, de hogy... Hát, az ő könyveit, igen. Igen, igen. De hogy akkor ezt gondolod, hogy nem valószínű, vagy nem biztos, hogy író lettél volna, hogyha ez a sok jelenetet? Nem gondolom, hogy író lettem volna. Úgyhogy anyám biztos nagyon büszke magára. Mert ő nagyon szerette volna, hogyha író leszek. Mert nálunk mindenki csak művész lehet, tehát egy mérnök, az hülye, az nem érdekes. Nálunk mindenki művész. Vagy ávós. Na jó, nem. Sok ávós nincs csak egy. Azt viszont tudom, hogy az írás mellett elkezdtél a családfogutatással is foglalkozni, hogyha jól tudom, vagy hogy a regényeden kívül is foglalkozol ezzel. Hogy mit látsz, hogy az, ami a Gerlóci családban történt, mennyire egyedi, vagy találkozol-e hasonló történetekkel más családokban is? Nagyon sok olyan találkozom, kérnek engem meg arra, hogy a nagymama a cseléd volt ott annál a gazdag zsidónál, vagy a gazdag nemesnél. Mindegy, az a lényeg, hogy gazdag legyen, és vagy nemes, és hogy tőle, igazából a nemestől, vagy a gazdag zsidótól van a nézés. Ezt nem lehetne kideríteni. Én mondom, hogy nem igazán, tehát, hogy vagy ki lehet deríteni, de ez nagy meló. Azt vettem észre, ugye a mi családunkban az volt, hogy történtek ilyen félrelépések, és hogy attól ezekből születtek a gyerekek, ami mindkét esetben bebizonyosodott, hogy nem igaz. De nyilván van egy csomó olyan család, mondják, hogy minden negyedik gyerek, én ebben nem hiszek egyébként. Ezek a félrelépések, hát aki próbálkozott már gyermeknemzéssel, nem így működik, hogy a lóistálóban egyszer csak minden megtörténik. Ez az nem olyan egyszerű. Szerintem ezek nem igazak. 80%-ban nem igazak. És akkor miért hajlamosak az emberek mégis azt gondolni, hogy ezek igazak, vagy... Nyilván van rengeteg, ami igaz, hogy én nem tudom, mert mindenki járjon utánam. Tehát nekem se jelentene semmit, ha most valaki azt mondaná, hogy az édapámnak az apja más volt. Az nem rázna meg engem, hogyha az kiderülne. Világos, világos. Jól van, még egy utolsó részlettel készültünk. Zsófi már az ágyban feküdt, amikor a jégeremben kezemmel a telefonnal leültem a vécére. Valami cikk került a szemem elé egy unatkozó pesti nyugdíjas faláról, Mandinerrel. Elérkezik a napút legmélyebb pontjához, amikor a legnagyobb a sötétség, leghosszabbak az éjszakai órák. Most lép ki az alvilágból, a lélek mélyéről, az ösztönök birodalmából, hogy elinduljon a fény, az emelkedés a haza irányába. Véget ért a sötét időszak, legyőztük Hádészt, az alvilág utát. Nehéz időszakon vagyunk túl, hiszen saját belső birodalmunkkal való szembenézéshez nagy erő, nagy bátorság kell. Ilyenkor derül ki ugyanis, hogy mit is rejtegetünk, mik vannak a mélyben a fájdalmak, félelmek, honnan erednek, hogy nem is a másik felelős érte, hanem én. Ennek felismerése az igazi győzelem. Ennek legyőzése az igazi erő. A nap december 21-én 23 óra 23-kor éri el a legmélyebb pontot, ekkor fordul. Emlékszem, mennyi idő, 10 percen volt hátra. Úgy döntöttem, hogy ezt az időt már itt töltöm a WC-n, a jégveremben. 23 óra 23-kor a téli napforduló percébe léptünk. Kinéztem a fürdőszoba kis ablakán. Háztetőt láttam. Rajta tévé antennát.
amely az utca fényét visszaverve sárgálott, mint egy kóró. Az ég ezüstjét láttam, néhány izzó csillagot, és éreztem a közelgő teli hold erejét, mely a szívemben nyugtalanul tolta maga előtt a bérpagáját. A szicíliai családok a kis gombócban most megfordulnak, és úgy köröznek tovább. Massimo már megitte azt a vízben feoldott port, és a reggeliről álmodik. Sósav, nyák, enzimek, gondolta. Tudják mi a dolgok. Massimo is tudja. De mi az én dolgom? Mi a rendszer az én életemben? Van rendszer, nagyon is. És nekem nem itt kéne most lenne. Mikor megy a nap az öböl felett? Ki csapja most nagyon azokat a szúnyogokat, amiket nekem kellene a vállamon, a lábamon, a melkasomon ne csapnom, akik elől nekem lenne a dolgom a bungalótól menekülni, zuhanyozni, készülni, pénz, suszkúgy, szemüveg, sapka. Kifekszik a függőágyamban, kilopja el a gondolataimat, melyek olyan letisztultságban csak ott képződnek azon a helyen, abban a sarokban, abban a mikroklimában. Eltettem a telefont, mosdóhoz léptem, kezet mostam, fogat mostam, és megálltam a tükör előtt. Álltam ott, és néztem ezt az embert, valakinek a fiát, valakinek az unokáját, valakinek a dédunokáját. Néztem, és fogalmam sem volt. Fogalmam sem lehetett arról, hogy ezt a valakit, aki a tükörből visszanézett rám, utoljára látom. Ki volt ez az ember ott a tükörben? Ha nem volt tisztában azzal, hogy ő kicsoda, olyan gondolkodhatott-e egyáltalán azon, hogy kicsoda ő? Vagy amikor ezen gondolkodott, valami egészen máson gondolkodott? Akkor tulajdonságairól beszélni sem érdemes. Voltak szokásai, bár szokásai is javarészt tulajdonságunk gyorsabban volt, ha és otthontalan volt, egy csavargó, aki sohasem tervezett, soha nem kötelezte el magának semminek és senkinek, mint a várt volna valamire. Hogy mire? Talán arra, hogy ne kelljen többé várakozni valamire, amiről csak sejtelme volt, lehetett. De ennek a sejtelennek nem látta a színét, nem érezte szagát, csak azt tudta, nem hagyja ő békén. Összességében békében élt, vagy úgy érezte, hogy békében él ezzel a békétlenséggel. Stabil pont hiányában a lebegés biztonságosnak tűnő állapot. Nem kellett attól tartani, hogy a stabil ponttól eltávolodhat. Háza nem volt, le nem éghetett. Felesége sem volt, így nem tudta megcsalni sem. Munkahelyesen volt, ki nem rúghatták, naptárában munkáltató bele nem firkálhatott. A tervezés, és leginkább a közös tervezés gondolata cella volt számára. Kényelmetlen, levegőtlen, sötét hely, rabság. Egy kijelölt dátum, a bizonytalanság pokla. Annyi mindent csinálhatna azon napon, de biztosan nem fog, azt a napot már jó előre tönkretették azzal, hogy már van. Holott még nincs, még nem kellene legyen. Nyilvánvaló volt, hogy egy ilyen embernek esélye sincs a normális életre. De normális életre ezzel a bolással makarózó attitűddel nem is igen vágyhatott. Ez az ember furcsa volt, kiismerhetetlen, nyugtalan és nyughatatlan. Neurotikus, hirtelen és kellemetlen. Igen, talán ez a jó szó. Kellemetlen ember. Éles, hegyes, csípős. Valami kényelmetlenségtől elégedetlen. Távolságot tartott mindentől. Körülbelül 7 éves lehetett, amikor egy nyugtalan éjszakán megértette, hogy ahol él, az nem az a szoba, és nem az a ház, és nem az az utca. Akkoriban 5 milliárd ember élt a Földön. Feküdt az ágyon, fordult fel a Föld, odafenn a magasban, és érezte a mozgás erejét. Odafent volt a magasban, és érezte a mozgás erejét. Csend volt, a világ űrcsendje. Elindult egy rezgés, az alkotát meghatározó alaprezgés. Bűnösnek érezte magát, egy mészárlás aktív szereplőjének, és hamar megértette, hogy egyetlen választása van, ha ebben nem kíván részt venni, de akkor nem láthatta volna a tájukat. Nem láthatta volna azt, ami még megmaradt.
egy kérdésre jövünk már csak vissza. Engem az érdekel. Jó legyen, jó legyen. Jó, igyekszem, igyekszem. Egy ilyen összegző lesz a végére, jó? Hogy ahogy te nevezted, végzed ezt a nagy takarítást, ami a származás és családi viszonyokat illeti, hogy vannak-e olyan tulajdonságok, látom, tanulságok, amik úgy benned vannak, és mondjuk majdani apaként azt szeretnéd majd átadni valamilyen, nem tudom, olyan üzenet, vagy amit így leszűrtél magadnak ebből, amit te nagyon máshogy csinálnál. Rengeteg minden van, amit máshogy csinálnék, hogy erre lesz-e erőm, azt nem tudom. Ez az ember, akit most a Szabolcs felolvasott, remélem, hogy nem nagyon tér vissza, hogy a fiamat, nem kell kitennem fiamat, igen. Nem kell kitennem ennek. Ha ez nem történik meg, nekem valószínűleg soha nem lett volna gyerekem, én nem vállaltam volna. A családot erről szólt ez itt, amit felolvasott a Szabolcs. De abban a pillanatban, hogy kiderült, hogy ki az apám, hogy van apám, és hazataláltam, én megnyugodtam. Van házam. Igen. Mi volt? Még munkahelyem az nincsen. Feleségem van. Igen. Tehát normális életet szeretnék élni. És azt szeretnék a fiamnak is, és nem egy ilyen diszfunkcionális családban élni, hogy arra már nincs idő, hoztam egy kis jegyzetet, amit a hugom küldött, ő ennek a szakértője, mert hát ebben a családban nem csak én szenvedek, hanem többen. És ő nagyon alaposan felkészített engem arra, hogy mit is kellene gyászolnom ahhoz, hogy normális életet tudjak élni. Hát a legjobbakat kívánom neked. És köszönöm szépen, hogy beszélgettél velem a könyvről. Önöknek pedig a figyelmet. Gádolcz Márton a Katlan című könyvét mutattuk be. Hajdú Szabolcs felolvasásával köszönjük.